Minek örülnél? Mire vágysz? Hogy legyen időm foglalkozni ilyen kérdésekkel? És hogy foglalkoznál ilyen kérdésekkel? Hagynám, hogy becsukott szemmel jöjjenek a válaszok, amikor jönni tudnak. Csukd be a szemed. Engedd meg magadnak most, hogy van időd. Lazíts. Mire vágysz? Arra, hogy legyen méltó munkám, amit szeretek, és lehetek közben az, aki vagyok. Ahol olyat csinálhatok, amivel nem ártok, sőt, hasznos lehetek valamilyen módon. De közben meg nem szeretnék haszonelvűség alá rendelni mindent. És ha ez a munka a mostani adottságokban kell legyen, akkor ne foglalja le minden időm és erőm. Méltó legyen, ne alázzanak meg, értékeljék a tudásomat, és annyit kényelmesen keressek, hogy ne szorongjak emiatt hónapról hónapra. Mire vágysz még? Egy társra. Olyanra, aki elmosogatja maga után a kávéscsészéjét, és kiszedi a szőrét a kád lefolyójából, és kitakarítja a WC-t is, ha használta. Aki kezdeményez, és tud néha gondoskodni is, meglepni is. Akit nem kell mindig szórakoztatni, és aki akkor is szeret velem lenni, amikor beteg vagyok, vagy gödörben érzem magam. Ráadásul fontos nekem, hogy odaadóan szeretkezzen, és érdekeljék a nem praktikus kérdések is. De a praktikus ügyekben is osztozzon velem mindenben. Ne nyaralni járjon tehát az életembe, vagy pótgyerek legyen. Találkoztál már ilyennel? Majdnem. De nem, igazából nem volt még ilyen tökéletes társam. Mire vágysz még? Arra, hogy a világ más legyen. Az emberek mérhetetlenül nehezen tudnak magukon túlra gondolni. Főleg úgy, hogy az ne csak szövegelés legyen. Éppen ezért minden nagyon más lenne a vágyaim szerint. Milyen lenne? Legfontosabb, hogy nem lenne erőszak. Nem lenne hatalom és pénzésség, nem motiválná az embereket a másik legyőzése, kicsinálása. Ez egy olyan világ lehetne, ahol az emberek nem a magukra vonatkozó érzéseket élnék át, hanem a másikéra. És azt keresnék, hogy mit kell tenniük azért, hogy a másik egy jobb világban éljen. Sokkal több lenne a figyelem a lehetőségek teremtésén, mint a lehetőségekért való versengésen. Olyan, hogy érzelmi munka, meg nők hátrányai, biztos, hogy nem lenne. Ha a kép lenne az élet, hogy néz neki? Ha kép, sok-sok üres, absztrakt tér, néhány geometriai konkrétum, amik folyamatosan átalakulnak, közben hol egymás felé, hol egymástól távolodva mozognak, megjelennek, eltűnnek. Azt hiszem, inkább a korai avantgárdból Hans Richter láthatóvá tett ritmusaihoz áll közelebb ez a kép. Nem igazán állókép, vagy legalábbis nagyon sok egymás mellett lévő állókép lenne. Mire vágysz még? Az egyszerűségre. Hogy minél egyszerűbb legyen minden.
beleolvadjunk a természetességbe, a kevésbe, hogy a jelentéktelenség, az egyszerűség jelentéséig felnőjünk. Tulajdonképpen, hogy minden és mindenki egyaránt lehessen fontos. Ember, állat, növény, ásvány, tér, idő, minden, még a semmi is. Régen kinőttük már, hogy csak magunkban és a családunkban gondolkodjunk. Senki se érezze azt, hogy szükségszerűen süllyesztőben van attól, hogy az, aki. Süllyesztőben vagy? Mire vágysz még? Hogy ne különüljön el a munka és az élet. Hogy ne a pénzért dolgozzunk, hanem csak éljünk és tegyük a dolgunk, mert természetes, hogy eközben végzünk munkát is. Természetes, hogy végzünk munkát is? Így igen. Olyan, mint az improvizáció, a zenében, a mozgásban, csinálod, ami jól esik, a legjobb tudásod és aktuális állapotod szerint. Így lenne jó dolgozni. Mire vágysz még? Ilyen beszélgetésekre, emberek között, egymásra figyelésre, közeledésekre, bensőséges együttlétekre, közösségekre, világunióra, planetarizmusnak is hívhatod. És te mire vágysz?